A kettős kereszt közadakozásból készült el, az Andornak tájai polgárok adományaiból és a Jobbik országos és egri szervezete segítségével. Egyesek anyaggal, mások munkával támogatták. Makovics Attila, a kezdeményezés elindítója, megköszönte, ahogy fogalmazott, az igazi magyar és nemzeti gondolkodásra valló segítséget. Többször szembesült azzal, hogy megkérdőjelezik a Trianon emlékművek létjogosultságát. Azt mondta, mi megbélyegzett nemzet vagyunk, a Trianon emlékmű lámpás az elkövetkező nemzedéknek. A most felnövő nemzedék, amely már túlnyomó részt nemzeti érzelmű, ennek lesz majd az a feladata, hogy Trianon örökségét valahogy orvosolja, visszakövetelje azt, amit még vissza lehet kérni a Európai Uniótól. Tuza László, Andornak tája alpolgármestere szerint a kettős keresztnek a küzdelmes magyar sorsra és az örökös megújulásra kellene figyelmeztetnie minden magyart. Úgy véli, kötelességünk emlékezni a tragédiára, mert ha elfelejtjük, újra megtörténhet. Dudás Róbert, a Jobbik megyei elnöke, Trianon előzményeiről és közvetlen következményeiről beszélt. Magyarországot szíven szúrták, felnégyelték és elvesztette területének lakosságának kétharmadát, hiszen Magyarország területe 273 000 négyzetkilométer volt, Horvátországgal együtt 325 000, ebből 93 000 négyzetkilométer maradt. Nem nyugodhatunk bele az igazságtalanságba, mondta Vámosi László polgármester. Arról is beszélt, hogy a második Trianont mi magunk követtük el 2004-ben, amikor megtagadtuk a határon túli magyar testvéreinket. Jó néhányan, akik erre biztatták az embereket, még ma is a parlamentben ülnek. Vámosi László arra is emlékeztetett, június 4-e ma már a Nemzeti Összetartozás napja is.